Sziasztok, én Graffiti06 vagyok, és elérkeztünk a következő Minecraft Pocket Edition részhez, amiben itt van velünk Ragodannó, aki éppen ráteszi a Minecraftot a gépére. És bocsi, ha bénán játszok egy kicsit, mert eltörtem a kezemet. Vagyis nem eltörtem, hanem eltört a kezem. Én meg a lábamat, hát én is ugye a lábamat eltörtem, vagy nem én törtem el a térdemet, hanem az iskola törte el, mert hogy mindenki tudja, hogy iskolába járni nagyon veszélyes. Be sem léptem az iskolába, már a kapuról rám dőlt egy hatalmas 15 kilós díszvas. De az graffiti? Ja. Én meg csak elestem. Osztálykiránduláson. Még jobb. Adott pedig mindjárt játszok valami Rage Game-re, emlékeztetőt, de már le is töltötte. Jó ez a gép. Új, kős. Na, én nem adom meg itt semminek. Sajnálom, így jártam. Sajnálom. Nekem meg le kéne kőért, mert nincs ide, nem merek, mert ugye az előző részben itt lent találtam egy bányát. De még itt lehet ásni, azt hiszem, nagyon rég játszottam Minecraft-t. Bocsi, sokáig nem volt videó, hát ugye tanév vége, nyári szünet ugye tanulni, plusz a kezem is még ráadott. Ez felejtős, nem. Ezért nem tudja letölteni már. Nem, csak be kell jelentkezni. Tehát így jelentkezni. Vagy még egy kell volt. Anyával is csinálom. Tudom, hogy ez ura, meg biztos ciki, meg ilyenek, meg dundi, meg mit vannak még. Ilyenek nincsenek. És lehet, hogy a következő videó az Ragodannóval lesz, amiben az Xbox-on videózok, vagyis videózunk. Igen. És szavazatok rá, hogy vagy Minecraft, kommentben szavazatok, hogy vagy Minecraft. Teszünk szavazófület, hogyha nem felejtetted el Graffiti a jelszavadat. Milyen jelszavadat? Az e-mail cím jelszavad, bejelentkezünk gépbe. De jó. Na és szavazatok, hogy vagy Minecraft, vagy FIFA, vagy még nem tudom. Vagy szerintem mi legyen? Bányó bánzó. A mackós játék. És miért nem jönnek a szörnyek? Nem tudom. Ez fura, pedig normálban van. Mindegy, nekem ez teljesen megfelel. Jó, hát Követ kéne lemenni. biztos valami bug, úgyis beta verzióban játszol. Én biztos, nem te játszol abban. Miért? Nézd meg a ahol megállítanád? Nézd, mindjárt. Mindjárt szedd ki ezt a földet. Nekem nem a főke, nekem a kőke. Ja, de akkor gyors, annyira van időt, hogy megnézzed. Nem. Mindegy, ott írja ki, hogy visszajelzés a beta verzióról. De ez nem a beta, akkor sem. Akkor miért írja ki? Biztos az. Nézzük már meg. Akkor ennyire a tiéd is az. De az enyémben nincs olyan, hogy visszajelzés a beta verzió. Premiere Pro. Azt hiszi, hogy pro a gyerek. Nem, csak Premiere Pro-val. Tudjátok, vágóprogram is. Azt használom. Jó, várjál, ugye volt a Minecraft, a FIFA, a mackós játékkal nem. Akkor, ha még akartok, akkor lehet FIFA Street is. Nem vagyok nagy fifás. Oké. Nem vagyok nagy fifás, akkor lehet NBA.
Ez mi? Jézusom. De... Akkor Minecraft, FIFA Street, NBA, vagy esetleg egy videóban megmutatom az Xbox 360-as játékaimat, és onnan szavazzatok. Azt már csak kommentben lehet, mert annyiban bazsik. Nincs sok. Igen. Annyi. Nem tudom, miért nem jönnek, nem is baj. Semmi értelme nincsen azoknak a szörnyeknek. Nem baj az. Örülök, hogy nem jönnek, hogy őszintén. Meg írjátok meg a következő részben. A következő részben írjátok meg, hogy mit csináljunk. Megcsináljunk normálisan ennek a... Hát még lehet, hogy kell majd ablak, az biztos megcsináljuk majd. Hát, hogy ebben a részben is megcsinálom már. Én meg játszok Cat Mario-val. Cat Mario! Na, és szavazzatok, hogy vagy kertet csinálok videóban, már akkor videón kívül összegyűjtöm, elgyűjtöm az alapanyagokat, vagy megcsinálom az ablakot, és megcsinálom a pincét. Hogy szavazzatok. Szerintem ilyen esetekben dönthetsz te, hogy ablakot vagy pincét. Addig beszélgessünk valami érdekes témáról. Mondjuk, hogy miért ilyen bagos a víz. Vagy hogy voltatok vasárnap a szegedi Play-ten? Írjátok meg kommentben. Én voltam, csak kamerát nem tudtam vinni, meg örültem, hogyha a mankókat meg tudom fogni. De találkoztam pamkutyáékkal. Egyébként én is voltam. Jézusom! Ez bocsia belehal. Tedd már! Miért kell egy kis zene alá? Nem. De ez úgy sokkal hiszti. Nem kell. Ez a sípszóval fog hallatszódni. Úgyis ingyenes. Egyenlőre ennyi. Homok szerintem elég. Itt az első pálya. 3 életed van. Hát akkor menjünk. Igen, egy kicsit látszódik, hogy most Nem. bénán vagyok, mint Nem beszélünk csúnyán. Tudjátok, ez egy rage game. mint azért kell. Tényleg, veletek egyben ő igen. És ugyanúgy iratkozzatok fel Ragodannóra. Igen, és amíg Graffiti 06 vesz, addig lehet, hogy nekem is föl kéne vennem ezzel egy időben ezt a... Nem? Ne legyen egy fölvétel Cat Mario. Szerintem ne. Ne, inkább ne. Hát ennek a... És csúnyán beszél. Én biztos csúnyán fogok, hogyha... Bocsi, Na, bocsi, ha egy kicsit rövid lesz, csak mostanában fölmelegszik gyorsan a tabletom, és nem akarom, hogy fölrobbanjon. Nem fog fölrobbanni, elvileg. Elvileg. Túl sok rajzfilmet néztél, nem? Nem, őszintén nem néztem. Mindig egy gameplayeket néztem. De szerintem ez a rész ennyi is lett. Szerintem ez a rész ennyi is lett volna. Ha tetszett, nyomjatok, szép volt, ha tetszett, nyomjatok le egy lájkot. Én Graffiti 06 voltam, itt volt velem Ragodannó. Sziasztok!